Azt hiszem, nem fogalmazok rosszul, hogyha azt mondom, hogy most már tényleg megvalósulhat a Balaton fűzfőjek egy évtizedes álma, sétány épülhet a Balatonparton, a Föveny-fürdőtől a Tobruki strandig. A témával kapcsolatban köszöntöm stúdiónkban Marton Bélát, a város polgármesterét, és Nóti Attilát, településfejlesztési menedzsert. Köszönöm szépen, hogy elfogadták meghívásunkat. Polgármester úr, most már akkor elkezdődhet a pályázat megvalósítása? Egy kis türelmet még kell kérnünk, hiszen még nem került aláírásra a támogatási szerződés. Attilával szinte naponta dokumentumokat gyártunk és küldünk be a KDRF-höz, de hamarosan elhárul minden akadály arra, hogy a szerződést aláírhassuk. Vizsgáljuk akkor magát a pályázatot. Mit kell tudnunk, milyen pályázatot nyújtott be az önkormányzat, mekkora összeget nyertek? A pályázatot az új Széchenyi terv, Turisztikai Attrakciók és Szolgáltatások Fejlesztése című KDO-os pályázatban 211D a kódszáma nyújtottunk be, és az összeg, amire pályáztunk, az közel 450 millió forint volt. A pályázatot szeptember 28-án, tavalyi évben, szeptemberben adtuk be, addigra elkészültek az engedélyezési tervek, a megvalósíthatósági tanulmány, megtörténtek az egyeztetések a partnereinkkel, és a döntés az december 21-én született, miszerint 68,9 millió forinttal kevesebbet ítéltek meg, és furcsa volt, hogy nem jelöltek hozzá műszaki tartalmat, tehát nem jelölték meg azt, hogy a pályázatból mi az, amit nem tudunk, vagy nem kell megvalósítani, vagy nem támogatnak megvalósításra. És hát amit lehetőségünk nyílt, ez 2013. január 2-án volt, hogy kifogást nyújtottunk be ennek kapcsán, és ennek a döntése is megszületett már áprilisban, mi szerint helyt adtak nekünk, tehát most jelen pillanatban a teljes összeg áll rendelkezésre, úgyhogy megkezdhetjük a megvalósítást. Polgármester úr, alapvetően milyen egyeztetésekre volt szükség ehhez a bizonyos döntésig, milyen út vezetett eddig a döntésig? Hát, ahogy az Attila mondta, számos akadályt kellett legyűrköznünk, hiszen itt érintett Natura 2000-es területet, érintett magánterületeket, érintett civil szerveződések melletti területnek a hasznosítását, illetve hasznosulását is, és együttműködési partnereinket is be kellett vonnunk ebből érthetően. Be kellett vonnunk a Turisztikai Egyesületet, szörfklubot, vitorlásklubot, vitorlázó sportegyesületet, városvédősfürdő egyesületet, mozgássérültek csoportját, turisztikai vállalkozásokat, a Balaton Center Kft., Master Invest, tehát egyéni vállalkozókat, különböző nyújtó, kerékpáros szolgáltatásokat nyújtó szervezeteket. És az egyeztetések lezajlottak, nem voltak konfliktusmentesek. Mert azok a területek, amelyeket most ez a projekt érint, eddig voltak, akik használták közterületet saját céljukra, gondolok itt a Fáy András utca alatti területet, ők sérelmezték is, és ezt írásban és szóban is jelezték, hogy mindent el fognak követni, hogy ez a területet ne érintse ez a sétány, pedig hát ennek a neve a parti sétány és kerékpárút, hát ahol lehet a parthoz közel kell menni, a kiírás is úgy emlékszem rá, talán 30 méter, vagy lehetőleg minél közelebb menjen a sétányhoz. Az ő általuk felvázolt nyomvonal ezt a 30 métert adott esetben több száz méterrel is meghaladta, és érdekeket sértett. A horgászok például kifogásolták, hogy ha az a sétány ott megvalósul, akkor az ő általuk használt terület védtelenné lesz. Ebben a testület úgy döntött, hogy hát készségesen együttműködik majd a birtokvédelemben, bár az egy magánterület, amit ők bérelnek ettől. Tehát lezajlottak az egyeztetések, minden szükséges partner, akinek a területét érinti, vagy az ő által használt területet érinti, vagy bérlet területet, azt lefolytattuk, és mindenki megadta hozzá a hozzájárulást. Nézzük akkor, mit is fognak megvalósítani ebből a pályázati összegből, milyen attrakciókat fognak létrehozni ebből az összegből, mi fog épülni? Igen. Amikor elkezdtük a tervezést, akkor ugye hát nagy fába vágtuk a vejszénket, mint több projektnél is ugye nagyobbat álmodtunk igazából, mint amennyi támogatás rendelkezésre állt, hiszen strandtól strandig terveztük meg a parti sétányunkat, ez mintegy 3,5 km hosszú szakasz.
ebből azonban kevesebb. Amikor eljutottunk ugye a költségekhez, akkor derült ki, hogy csak kevesebbet tudunk megvalósítani, így fájó szívvel, de bizonyos szakaszokat ki kellett vennünk, így 2,5 kilométernyi parti sétányszakasz fog megvalósulni. Ennek a sétánynak a burkolatszélessége 3 méter, a burkolata pedig többfajta, attól függően, hogy hol található. Tehát az intenzíven igénybe vett vagy használt területeken szilárd burkolatot kap, klinkert, térkőburkolatot, kiskockakőburkolatot, a természetközeli helyeken, az erdőben például, illetve az agykazettákon haladó partisétány pedig ilyen kavics-fix burkolatot kap. Ez is ugye a szilárd és a szórt burkolatokat pedig egy ilyen vegyes burkolattal kötjük össze, amik ilyen ötletes elemekkel, mint például a fejre fordított sörös üveggel kerülnek díszítésre, fagerendákkal, stb. Ez a kavics-fix technológia képezi igazából a projektnek, a pályázatnak az innovatív elemét, ugyanis ez egy áttetsző mélysejtrács, amibe belehelyezik tulajdonképpen ezeket a kavicsokat, azt hiszem a durvábbtól a legfinomabbig, és ez lehetőséget ad arra, hogy akadálymentesen, akár babakocsival, kerekesszékkel is ugye járható legyen, sőt még állítólagosan a tűsarok sem fúródik bele egyébként ebbe a kavics-fix burkolatba. És hát tulajdonképpen ezeket 15 évig nem is kell karban tartani, úgyhogy költséghatékonyak. Milyen attrakciókat terveznek a sétány mellé, hogyha jól tudom, akkor a kerékpárosokra is gondolnak? Igen, viszont az alsófűszfői szakaszon a kerékpár utat azt ki kellett sajnos vennünk. Ott a Fővárosontól ugye a parti sétány indul. Rögtön a szőrcentrum mellett fog létesülni egy gyalogos és kerékpáros pihenőhely, információs táblával, padokkal, hulladékgyűjtőkkel, kis fahíddal, és tovább haladva ugye egy játszótér kerül kialakításra, ilyen farönkös, tehát ilyen természetközeli játszótér, de ami nagyon tetszett, hogy lesz drótkötélpálya, ez a hagyományos nevén ez a csúszka. Tulajdonképpen ez a Marina Füszfőig ugye tart ez a szakasz, ez az egyik, ami megvalósul, majd a Sirály étteremtől a Kalóz közig fog megvalósulni a második. Itt igazából ami a fő attrakció, ezek a napozókövek, tehát lesznek ilyen nagy terméskövek, amire ki lehet ülni, ugye napozni, meg megpihenni. És tulajdonképpen a többit sajnos ki kellett vennünk, és rögtön a Füszfői öbölnek től indulunk, és tart egészen a Tobroki strandig, ugye itt már viszont kerékpár is épült, tehát párhuzamosan a parti sétánnyal. És ebben a szakaszban a legfőbb attrakció az az egykori pirostég, pirotechnikai kilövő, amit hát panoráma kilátópontnak neveztünk el a pályázatban, ekként szeretnénk működtetni. Igazából egy kisebb felújítás, tehát hogy biztonságossá tesszük tulajdonképpen ennek tehát a kijárási lehetőséget rá, és hát csodálatos panoráma nyílik innen ugye a Füszfői öbölre. Illetve ami még említésre méltó a Füszfői sédet, hát ugye meg kellett oldanunk ugye az átjárás, ott egy híd fog épülni, egy ilyen természetbe illő íves kialakítású, 21 méter hosszú fakorláttal ellátott híd, és a Tobroki strand előtt pedig hát a pályázatban előtt kötelezettségeinket kell ugye ott teljesíteni parkolót illetően. Ugye készül egy sima, egy akadálymentes és egy családi, tehát egy szélesített családos parkoló. Polgármester úr, annak idején, mikor elkezdték a sétány tervezését, akkor miért egy ilyen természetközeli sétányban gondolkodtak? Miért nem mondjuk egy olyan kvázi városias sétányban, mint mondjuk a Tagóre sétány vagy a Szent Erzsébet-liget Balatonalmádiban? Hát egyrészt a testület azzal az állásponttal azonosult, hogy talán a Balatonparton nincs még egy ilyen partszakasz, amennyire beépítésmentes, és álláspontunk szerint erre is szükség van, nem csak csili-vili megoldásokra. Sokkal jobban illik a Balatonparthoz egy természetközeli állapot, mint egy mesterséges márványokkal kirakott sétány. Másrészt pedig a forrásunk sincs arra azért, hogy ezt megépítsük. Tehát ennek a többszörösébe került volna egy olyan minőségű, és
Ehhez csatlakozik a területnek még egyéb fejlesztési elképzelése, a Pagony Kft. Csinált, és a testület elméletileg hozzájárult ahhoz, hogy ezt mindegy 3 milliárd forintos fejlesztés, ha későbbiek során nyílna rá meg forrás, itt lombkorona fölött menő sétányokat, több minden ötletelemek megvalósulnának, ami Balatonhoz madárles, halivóhely, és minden, ami a Balaton szépségét bemutatja. Tehát sokkal jobban illene ez Füzfőhöz, illetve illik Füzfőhöz ez, nem kívántunk versenyezni sem Siófokkal, sem Balatonfüreddel, hiszen sem a turisztikai hagyományok, sem pedig a forrásaink ezt nem teszik lehetővé. Az ütemezésről még annyit el kell mondani, hogy ha minden sikerül, akkor nyilván érdekli az embereket, hogy mikorra is tudna ez megvalósulni. A tervezett megvalósítás, ha aláírásra kerül most a szerződés, közbeszerzésnek az eljárása nem támadják meg, akkor július 1-től elindulhatna a beruházás. Nyilván a szezonban csak olyan munkálatokat végeznénk ott, ami nem zavarná őket, az ide látogatókat, és a tervezett időpontja 2014. július 18-a, bocsásson meg, november 18-a, tehát 2014 vége ez megvalósulna. Kiemelném még azt, hogy itt ebben a projektben olyan érdekességek is lennének, mint vandálbiztos, felhajtható, baby pelenkázó, gyermekétel melegítő, wifi kialakított hely, és több minden olyan egyéb, amely hát ide látogatókat szolgálja. A piros téget említette referens úr, itt az önkormányzat napokban nyújtotta be Nitrokémiához a piros tég tulajdonlását illető dokumentumokat. Meg kívánjuk szerezni tulajdonba azt a piros téget, de hát inkább ez egy kilátópont, és információm szerint a múlt héten Nitrokémia munkatársai ezt a Nemzeti Vagyonkezelőnél, mint tulajdonosnál ezt kezdeményezték is. Erről döntésük még nincs, hogy milyen formában, mennyire eladják, használatba adják, de mi azt meg kívánjuk szerezni abból a célból, hogy a projekthez kapcsolódóan Füzfői városi tulajdonba kerüljön. Egy ekkora pályázatnál fontos kérdés lehet a pénzügyi megvalósítás. Milyen módon kívánják majd ütemezni ennek a pályázatnak a megvalósítását, illetve a forrásokat hogyan kívánják hozzá megszerezni? Igen, ez egy komoly kérdés, azért itt a város legnagyobb projekte, és ugye több 100 millió forint értékű, de szerencsére segítségünkre van erre az új jogszabályok és ami ehhez kapcsolódó útmutatók, minek alapján itt az építés az, ami ugye a nagyobb összeg, ez viszont szállítói finanszírozású. Nem mondok ezzel újat, ezek azért a nagy projektek általában azért illetve a válság óta tulajdonképpen vezették be ezt a szállítói finanszírozást. Viszont az új benne, hogy nem is tudom a szállítói finanszírozást röviden elmondani, az végül is azt jelenti, mert ugye nem biztos, hogy mindenki ezt tudja, hogy amikor ugye megtörtént a kivitelezés és benyújtanak ugye egy számlát, abban az esetben mi, mint pályázó, benyújtjuk ugye ezt a közreműködő szervezetnek a kifizetési kérelmet, és tulajdonképpen az összeget már nem nekünk, hanem a kivitelezőnek utalja végülis a közreműködő szervezet. Az áfát viszont, mivel építésengedély köteles, tehát fordított áfás az építés, eddig úgy volt, hogy utófinanszírozású volt, és hát nekünk kellett ugye kifizetni az önkormányzatnak az APEC részére. Most viszont ugyanezt történik, csak 100%-os előleg igényelhető rá, úgyhogy ez nagyban megkönnyíti a finanszírozást. A többi projekttel nem értem ez alatt a tervezést, a megvalósíthatósági tanulmány készítését, a közbeszerzést, projektmenedzsment, műszakkezdés, könyvvizsgálat, még sorolhatnám. Ezek utófinanszírozásúak. Itt viszont az történik, hogy én fizetem ki ugye a megbízottakat, tehát az önkormányzat fizeti ki a megbízottakat, majd benyújtom a kifizetési kérelmet, és én kapom meg ugye a támogatást. Ja, itt annyi, hogy ugye önerő nincsen, tehát nem beszélünk önerőről, hiszen 100%-os támogatásról beszélünk, és itt viszont az ad könnyebbséget, hogy 25%-os erőleg lehívható ezekre a tételekre. És Polgármester úr, turisztikai szempontból mekkora jelentősége van ennek a pályázatnak?
Hát nyilván a felvezetésében is említette főszerkesztő úr, hogy 10 éves álma valósulna meg. Én azért ott azt mondanám, hogy nem 10 éves, hanem több 10 éves álma valósulna meg a településnek. Ez tulajdonképpen nem lenne része a Balaton-Bringa körútnak, de becsatlakozik hozzá. Ez nyilván Veszprémből megnyíló Litéren, Szentkíránszabadjából lejövő kerékpáros forgalmat is levezeti ide, óriási jelentőségű, hiszen az embereknek a igénye mindig, hogy hol lehet lemenni a Balatonra megnézni, hol lehet a Balatonparton sétálni, hol tudunk menni, mert tulajdonképpen a Balatonhoz most hol tud lejutni a strandjainkon, illetve a zagykazettán, a szörfös kazettán, illetve a mellette lévő kimosott, kitaposott ösvényeken, amelyek hát nem mindig kulturáltak, bár nekem nagyon tetszenek így is, hogy kidőlt fa, egy természetközeli állapot. Ezt az igényt fogja ezt kielégíteni, sokat jelent, hiszen sokan vágyanak arra, hogy Balatont megtekintsék úgy, ahogy valójában van, nem pedig mondjuk egy kávézó terraszáról megtekinteni, vagy éppen, ahogy említettem, márványon kisétálni a partjára, és ott megtekinteni. Nem jelentéktelen az az előkészítő munka, amivel ez belekerül, mindegy 23 millió forintba kerül bele, 23 millió forintba kerül a kimutatás szerint itt az előkészítés költségei, tehát azok is természetesen megtérülnek. Azt gondolom még, hogy amit vállalnunk kellett, erről nem esett szó, 2 fő foglalkoztatását erre, ami a településnek a költségei lesznek, amely a projektben úgy tudom, de javítson ki a történet, így mondom, nem finanszírozza a 2 főnek a foglalkoztatását. Vita volt testületülésen erre hegyeződött ki egyrészt a karbantartásra, a fenntartásra, másrészt pedig 2 ember foglalkoztatására, hogy lesz-e nekünk erre pénzünk, vagyunk olyan helyzetben, hogy 2 embert erre rátegyünk. Én azt hiszem, egy 450 millió forintos beruházásnak az áraként 2 embert kell foglalkoztatnunk részint a karbantartásra, részint az információpontokra kihelyezve. Ez nem egy akkora nagy áldozatvállalás. Cserébe kapunk, ahogy Attila is említette, Balatonfürdő eddig legnagyobb százalékban támogatott projektjét. Polgármester úr, várhatóan mikortól sétálhatunk majd a sétányon? Hát én azt gondolom, hogy strand közbeszerzésből kiindulva, amit hát egy kicsit elhúzódott, mert megtámadták, meg úgy gondolom, hogy már a következő év októberében már tudunk rajta sétálni ezen a projekten. Remélhetőleg egy nagyon szerény, de belsőséges ünnepségbe fel is tudjuk avatni akkorra már. Reméljük, hogy így lesz. Köszönöm szépen, hogy eljöttek hozzánk és tájékoztatták nézőinket. Én is köszönöm.